Fúj a szél az ég komor, lépteink alatt jégropor. Nincs ételés, nincs nyugalom, de a lelkünk mégis lobog. Fázunk és éhezünk, de szabadok vagyunk. Üres a két kezünk, mégis tovább futunk. Bár nincsen tűz, mi melegít, a szívünk lángja vakít. Lépünk még a szél alatt, a holdfény lassan ránk ragyog. Nem vár ránk sem fedél, sem nap, de a lelkünk így is szabad. Fázunk és éhezünk, de szabadok vagyunk. Üres a két kezünk, mégis tovább futunk. Bár nincsen tűz, mi melegít, a szívünk lángja vakít. És nincsen több igaz felettünk, nem tör meg már a félelem, a szabadság él bennünk. Fázunk és éhezünk, de szabadok vagyunk. Vagy vágy a szívünkbe, Üres a két kezünk, mégis tovább jutunk. sorsunk bár ideg, vadvilág, mi akkor is szabadok leszünk. Fázunk és éhezünk, de szabadok maradunk. Magyar vér, zúgjon föld és zúgjon ég. Magyar vér, zúgjon föld és zúgjon ég.
Kedves nézők, az én kasszám, ez mi? Látjátok milyen fáj? Van fénykő, megfentem, meg kasszám. Itt vagyunk, a nyárán mentünk, látjátok. Itt néz, nyárán mentünk, kasszálunk. De nagyobb. Azt mondták, hogy nem tudok kasszálni. Nem, hát. Ki mondta? Aztat. Kedves nézők, tudok kasszálni? Írjátok meg a kommentbe. Éha. Nagy gurgyékat le kell vágni. Lássátok mi. Ezt nem vágja a kassa. Árpinak a kasszája. Íha. Vastagok a gúgyék. Nem ilyenkor kell kasszálni 40 fokba. Nekünk most van időnk. Ma már másodjára vagyok itthon. Nem bol? Zsír. Van könnyű vágni, ezt tette. Farki kasszán. 40 fokba. Zsír. Nem könnyű. Egyáltalán. Nem könnyű. Nem lucerna. Tudja, retek milyen bújján ez. Korábbit nem vágjuk le. Kedves néző. Polzik hé! Zsír. Ne nézd, a fejed vétől. Tata, mit csinálsz? Itt nézd. Hát oda, falusi vagyok, fiam, nem szégyen. Nézd ezeket a
Egy adogatni, hogy együnk ember. Csemmeges falat. Semmeges falat. Hát aztán ha ültettünk, akkor van. Tettünk, satolok. Mama, süti nekünk a halat, amit fogtam. Kedves nézők, azt a halat, amit fogtam a maroson. Még fogunk. Zsír. Nem együtt fogtátok? Igen. Tesódja? De Na. Jó. Megy a főtt kukoricával. mama kirakta nekem a jó zöld passzújt. A jó piros hagymával. Gondolatsával. Jó étvágyat. Fáradt vagy? Mi? Fáradt vagy? Kicsit. A faluról jöttek érni. De finom ember. Total. Tessék. Jó. Jó az zöld passzúj. Én is kérek. Magának fejezzem be ezt, mert pucolást. Nagy karmantyúsú bort kamlásátok. Szóval mész, nincs, teszünk van. Ha nem, nincs sem. Jó. Jó, jó fajna. Ott a hány csövet szedtük? 43-at. Hagyjál hónapra üstő. Ja, még lesz itt még. Jönnek az unokák. Jönnek, segítnek papálni mindent, akkor egyenek is. Csináltam őt is. Mama volt halászni. Igen. Igen. Halad ügyek. Sokan vannak. Nekem mikor dolgoztam, volt olyan helyet, hogy járt halászni, horgászni jártunk ember. Az a mi vagyunk. Mit csinálta ide, Tata? Kellett a srác. Na,